A 67. Zsoltár, ének. Könyörüljön rajtunk az Isten, és áldjon meg minket. Ragyogtassa föl az ő arcát fölöttünk, hogy megismerjük a földön a te utadat, az összes nemzetekben a te szabadításodat. Hálát adjanak neked a népek, Isten, hálát adjanak neked az összes népek. Örvendjenek és ujjongjanak a nemzetek, mert megítéled a népeket méltányosságban, és a nemzeteket a földön kormányzod. Hálát adjanak neked a népek, Isten, hálát adjanak neked az összes népek. A föld megadta gyümölcsét, áldjon meg minket, Isten, a mi Istenünk. Áldjon meg minket, Isten, és félje őt a földnek minden határa. A 68. Zsoltár, Dávidé. Fölkél Isten, és elszélednek ellenségei, és elfutnak arca elől, akik gyűlölik őt. Amint eloszlik a füst, eloszlatod őket, amint elolvad a viasz a tűz arcától, úgy vesznek el a bűnösök Isten arcától. És az igazak örvendjenek és ujjongjanak Isten színe előtt, és gyönyörködjenek örvendezésben. Énekeljetek Istennek, zsoltárt mondjatok az ő nevének, utat készítsetek neki, aki a felhőkön vitetik, Úr az ő neve. Ujjongjatok az ő színe előtt, árváknak atya, özvegyek bírája, Isten az ő szent hajlékában. Isten, aki lakást ad a házban az elhagyottnak, aki a foglyokat a bőség földjére kivezeti, de a lázadók a sivatagban fognak lakni. Isten, amikor a te néped színe előtt jártál, amikor átvonultál a pusztában, a föld megindult, az egek is harmatoztak, Sínai istenének arcától, Izrael istenének arcától. Bőséges esőt hullattál, Isten, a te ellankadt örökségedet te frissítetted föl. A te állataid laktak rajta, jóságodban gondoskodtál a szegényről, Isten. Az Úr adja az igét, a jókat hirdető szüzek sokasága nagy. Futnak a hadak királyai, futnak, és a ház szépe osztja szét a zsákmányt. És ti alusztok a karámok között, a galamb szárnyai ezüstösen, tollai sápadt aranyként csillognak. Miközben szétszórja a mindenható rajta a királyokat, hótól fehérlik a Szelmon. Isten hegye Básán hegye, sokormú hegy Básán hegye. Miért irigykedtek ormos hegyek a hegyre, amelyen lakni Istennek tetszett? Ugyanis az Úr lakni fogja végleg. Sok tízezer az Isten harci szekere, az Úr eljött a Sínairól a szentélybe. Fölmentél a magasságba, fogolyként vitted a fogságot. Embereket kaptál ajándékul, hogy a lázadók is az Úr Istennél lakjanak. Áldott az Úr napról napra, hordozni fog minket a mi szabadulásaink Istene. A mi Istenünk a szabadító Isten, és az Úré a halál kimenetele. De Isten összezúzza ellenségeinek fejét, a saját vétkeikben járók bozontos fejét. Mondta az Úr, visszahozom Básánból, visszahozom a tenger mélyéről, hogy vérbe lépjen a lábad, kutyáid nyelve részt kapjon az ellenségekből. Látták a te bevonulásodat, Isten, az én Istenem, az én királyom bevonulását a szentélybe. Elől mennek az énekesek, hátul jönnek a zsoltározók, középen a dobverő leányok. A gyülekezetekben áldjátok Istent, az Urat ti, akik Izrael forrásaiból származtok. Itt az ifjú Benjamin, vezetvén őket, Júda fejedelmeit a maguk csapataival, Zabulon fejedelmeit
Neftali fejedelmeid. Parancsolj Isten ad erődnek, szilárdítsd meg Isten, amit köztünk cselekedtél. Jeruzsálemi templomodból hozzanak neked ajándékokat a királyok. Fenyítsd meg a nádlakó vadat, a bikák gyülekezetét a népek borjai közepette. Boruljanak le mind ezüst kincseikkel. Szórd szét a nemzeteket, akik háborút kívánnak. Jöjjenek az előkelők Egyiptomból, Etiópia tárja ki a kezét Isten felé. Földországai, énekeljetek Istennek, zsoltározzatok az Úrnak, zsoltározzatok Istennek. Aki vitetik az egeknek ege fölött kelet felé, íme hallatja a hangját, az erőnek hangját. Valljátok meg Istennek erejét! Izrael fölött az ő dicsősége, és az ő ereje a felhőkben. Csodálatos vagy Isten a te szentélyedből. Izrael Istene maga ad erőt és bátorságot a népének. Áldott az Isten! 69. Zsoltár, Dávidé. Szabadíts meg, Isten, mert a vizek a torkomig érnek. Elmerültem a mélység iszapjában, és nincs, ami megtartson. A vizek mélyébe jutottam, és a hullám elborított engem. Kiáltozva fáradoztam, kiszáradt a torkom, szemeim elbágyadtak, miközben remélek az én Istenemben. Többen vannak fejem hajszálainál, akik gyűlölnek engem. Megerősödtek, akik üldöznek, az én hazug ellenségeim, amit nem ragadtam el, akkor leródtam. Isten, te tudod az én balgatagságomat, és az én vétkeim nincsenek elrejtve előled. Ne piruljanak miattam, akik téged várnak, Uram, seregeknek, Ura! Ne szégyenüljenek meg miattam, akik keresnek téged, Izrael Istene! Mert miattad viseltem a gyalázatot, borította szégyen az arcomat. Idegen lettem a testvéreimnek, és jövevény anyám fiai számára. Mert a te házadért való buzgóság emészt engem, és a te káromlóid gyalázásai hullottak reám. És böjtöléssel sirattam a lelkemet, és gyalázatomra vált. És szőrzsákot tettem ruhámmá, és példázattá lettem számukra. Ellenem beszéltek, akik a kapuban ültek, és rólam énekeltek, akik a bort itták. Én pedig imádságomat hozzád intézem, Uram, a jó akarat idejében, Istenem. Irgalmasságod sokaságában hallgass meg engem, szabadításod igazságában. Ragadj ki a sárból, hogy el ne merüljek. Ragadj el azoktól, akik gyűlölnek engem, és a vizek mélyéből. Ne borítson el a vizek hulláma, és ne nyeljen el a mélység, és ne zárja be fölöttem a száját a kút. Hallgass meg engem, Uram, mert jóságos a te irgalmasságod. Irgalmasságait sokasága szerint tekints reám. És ne fordítsd el arcodat a te szolgádtól, mert szorongatásban vagyok, gyorsan hallgass meg engem. Jöjj az én lelkemhez, és állj bosszút érte, ellenségeim miatt válts meg engem. Te tudod az én gyalázatomat, a szégyenemet és pirulásomat. Szemed előtt vannak mind, akik szorongatnak engem. A gyalázat megtörte a szívemet, és elaléltam. És vártam valakit, aki velem szomorkodna, és nem volt, aki vigasztalna, és nem találtam. És ételemül epét adtak, és szomjúságomban megitattak ecettel.
legyen az asztaluk csapdává, és megfizetéssé és botránnyá. Homályosuljanak el a szemeik, hogy ne lássanak, és a derekukat tedd mindig gyengévé. Öntsd ki rájuk a haragodat, és haragod dühe érje utol őket. A lakóhelyük legyen pusztaság, és ne legyen, aki a hajlékaikban lakjon. Mert akit te megvertél, azt üldözték, és annak fájdalmát növelték, akit megsebeztél. Tégy gonoszságot a gonoszságukhoz, és ne jussanak el a te igazságosságodhoz. Töröltessenek ki az élők könyvéből, és az igazakkal együtt ne írják be őket. Én pedig szegény vagyok és szenvedő, Isten, a te szabadításod emel föl engem. Dicsérni fogom Isten nevét énekkel, és magasztalom őt dicsérettel. És jobban fog tetszeni az Úrnak, mint a bika, mint a szarvat és körmöt növesztő borjú. Lássák az alázatosak és örvendjenek, keressétek Istent, és élni fog a szívetek. Mert meghallgatta a szegényeket az Úr, és az ő foglyait nem vetette meg. Dicsérje őt az ég és a föld, a tenger és minden, ami mozog azokban. Mert az Úr megszabadítja majd Siont, és fölépíti Júdának városait, és lakni fognak ott, és birtokolni fogják azt. És az ő szolgáinak ivadékai öröklik azt, és akik szeretik az ő nevét, lakni fognak benne. A 70. zsoltár, Dávidé. Isten, figyelj az én segítésemre, Uram, az én megsegítésemre siess. Szégyenüljenek meg és piruljanak, akik keresik a lelkemet. Hátráljanak meg és piruljanak, akik rosszat akarnak nekem. Hátráljanak meg gyalázatuk miatt, akik mondják nekem, úgy kell, úgy kell. Újonganak majd és örvendenek benned mind, akik keresnek téged, és mondják mindig, magasztaltassék Isten, akik szeretik a te szabadításodat. Én pedig szükölködő vagyok és szegény. Isten, siess hozzám, segítőm és szabadítom vagy te, Uram, ne késlekedjél. A 14. fejezet. Az asszonyok bölcsessége építi a saját házukat, az oktalanság kezével rombolja le azt. Az egyenes úton járó féli az Urat, megveti őt, aki becstelen úton jár. Az oktalan szájában a gőg veszélye van, a bölcseket pedig megőrzik az ő ajkuk. Ahol nincsenek ökrök, üres a jászol, de bőven teremnek a földek az ökör erejében. A hűséges tanú nem hazudik, a hamis tanú pedig hazugságot mond. Keresi a csúfolódó a bölcsességet, és nem találja. Könnyű a tanítás az okosaknak. Térj ki az ostoba férfi elől, mert nem találsz okos ajkakat. Az okos bölcsessége az, hogy meggondolja útját, és az ostobák ostobasága eltéved. Az oktalanok kevésbe veszik a bűnt, és az igazak között időzik a kedvesség. A szív ismeri saját lelkének keserűségét, és örömébe nem vegyül bele idegen. A gonoszok házát le fogják rombolni, az igazak hajlékai pedig gyarapodnak. Van út, mely az embernek igaznak látszik, a vége azonban a halálba vezet. Nevetés közben is fájhat a szív, és az öröm végét gyász foglalja el. Utaival betelik az oktalan,
és fölötte lesz a jó férfi. Az együgyű hisz minden szónak, az okos szemügyre veszi lépteit. A bölcs fél, és elhajlik a rossztól, az oktalan áthág, és bizakodik. A türelmetlen ostobaságot csinál, az álnok férfi gyűlöletes. Az együgyűek tulajdona az ostobaság, és az okosakat megkoronázza a tudás. A jók előtt meghajolnak a rosszak, és a gonoszok az igazak kapuja előtt. A szegény még a fele barátjának is gyűlöletes lesz, a gazdagoknak pedig sok a barátja. Aki lenézi fele barátját, vétkezik. Aki pedig könyörül a szegényen, boldog lesz. Nem, de eltévednek, akik rosszat cselekszenek. Irgalmasság és igazság azoknak, akik jókat készítenek elő. Minden fáradtságban bőséges eredmény lesz, az ajkak szava azonban csak az inségre irányul. A bölcsek gazdagsága az ő koronájuk, az oktalanok ostobasága ostobaság. Lelkeket ment meg a hűséges tanú, hazugságokat mond a kaméleon. Az Úr félelmében erős bizalom van, és az ő fiainak lesz reménye. Az Úr félelme az élet fája,